királyok hagyatották. Közben az elhangzó adatok illusztrálásaként tekintsék meg Zématos Mátyás fényképé bemutatóját. Akkor Isten hozta igazgató, minket is örömmel látjuk, és még mielőtt bárkiben sértődést okoznék, természetesen nagy-nagy szeretettel köszöntöm másik igazgató helyettesünket, a Hajlemász Ildikót, Pergelmi Hajlemász Ildikót és a kedves kollégáimat is, külön Nóra nénit, igen, mert a Nóra is legyen egy kis elegyéstér. Köszönjük, írnak a szó erénye. Nos, Mátyás királyunk egy olyan király volt, aki nem eredetileg nem egy királyi családban született ember volt, és nem is igazán nemesnek mondható volt. Ugyanakkor a családfáját tekintve egy igazán nagy emberre voltak az ő családtagjai. Édesapja, Hunyadi János például megvédte a hazát Fehérvárnál, vagy például ott volt testvére és bátyja, Hunyadi László, aki azért volt igen nemes és nagylelkű ember, mivel mikor felkínálták neki a nagyurak a trónra való lehetőséget, ő ezt megtagadta, mivel hűséges szeretett volna lenni ahhoz a királyhoz, aki végül vesztét okozta sajnálatos módon. Viszont ezután, bár nem vállalta meg kellőképpen az uralkodó a család nemességét, ennek ellenére is a családjának a másik nemes tagja, Hunyadi Mátyás lett az uralkodó. Mátyás királyunk úgy került hatalomra, hogy miután kiengedték hosszas börtön büntetéséből, azután a nemesi uraknak elegendő sereget sikerült összegyűjtenie, hogy megfélemlítse az urakat, és ennek köszönhetően Mátyás király felemelhesse a királyi trónra. Mátyás király miután a trónra került, egy olyan országot kellett felemelnie, újra nagyjá tennie, visszaadnia a Magyarország nagyságát, amelyet tönkretettek az akkori magyarság kiskirályai, az akkori nemes urak többsége, akik sanyargatták és tönkretették a népet, ám miután Mátyás hatalomra került, ezekkel a kiskirályokkal kellőképpen elbánt. Mátyás királyunk azt is tudni kell róla, hogy nem itt a mai Magyarország területén, hanem még a volt Nagy Magyarország területén, tehát Erdélybe, Székelyföldön született. Mátyás királyunk uralkodásának kezdetével egyaránt elkezdődött egy újkor, méghozzá a reneszánsz kora, amely tele volt olyan építészeti művekkel, mint az akkori templomokkal, akkori palotákkal, akkori építményekkel. Ezek az építményekről tudni kell, hogy az volt bennük a legérdekesebb, hogy tele voltak szép szoborokkal, tele voltak vájatott képekkel, valamint Mátyás királyunk felesége, Beatrix, mivel olasz volt, az olasz kultúra behozatalával nagy kulturális fejlődés történt hazánkban. Magyarország a hunyadiak zászlaját lehet itt például még látni. Ebben a zászlóban lehet látni a hollót, mint főcímert. A hollónak ugye a két csőre között lehet látni a gyűrűt. Ez amúgy Magyarország jelképe maradt még Hunyadi Mátyás halála után még egy pár évig.
Mátyás királyunk uralkodásának idején, tehát uralkodásának kezdetének 6. évében kell tudni, hogy a határokat is meg kellett erősítenie, hiszen betörtek nagyon sokszor a törökök, és az ott lévő falvakat, területeket kifosztották, de Mátyás király létrehozott egy fekete sereg nevű hadsereget, mely ezt a veszélyt elsöpörte, ezt a veszélyt elhárította. Hunyadi Mátyás ugyanakkor nem csak nagy hadvezér, nem csak igen erős katona, és nem csak igen művelt ember volt, de ugyanakkor nagyon beteg, gyenge is, és ez majd a későbbiekben szerepet fog vállalni a utolsó fejezetben is, életének utolsó fejezetében is. De Mátyás királyunk uralkodása alatt ugye megvolt a kulturális és megvolt a katonai fejlettség, de ugyanakkor a vallás is nagyon sok teret kapott, ugyanis nagyon szép új templomot építettek, valamint a vallásban is rendet kellett rakni, ugyanis Mátyás királynak az uralkodása előtti időkben az akkori népoligarchisták teljesen tönkre tették a vallást. Ugye szó esett Beatrice királynőről is, aki mivel olasz volt, be tudta hozni az olasz kultúrát. Nagyon sok olasz művész jött ide Olaszországból, akik gyönyörű festményeket és építményeket építettek. Köztük nagyon sokan szerepet vállaltak a Mátyás király palotájának a felépítéseiben is. Mátyás király ugyanakkor még egy dolgot észrevett ebben a kulturális fejfejlődésben. Nem csak kulturáltá tudta tenni a népet, hanem még érdeklődővé is más népek kultúrája után. Valamint ezen a képen lehet látni, hogy ugye Mátyás király idejében nagyon sokat szerettek lakomázni az emberek, nagyon finom ételek és nagyon jó konyha volt annak idején. Magyarország egyik legnemesebb palotája a Hunyadiak rezidenciája, ahol az olasz művészek segítkeztek ennek a várnak felépítésében. Visegrád volt a neve, amelyet csodapalotának is neveztek külföldi uralkodók köreiben. Mátyás királyunk nagyon szerette a borokat, ezt onnan is lehet tudni, hogy a visegrádi várban nagyon szép és nagy borpincék voltak, és nagyon finom borok is. Nos, itt lehet látni, hogy nézett kívül ki a visegrádi vár. Ez most elnézést kérek Vajdahunyad vára. Vajdahunyad várának és van egy másolatának is lehet mondani. Most ez múzeumként szolgál, de azért is meg tudja mutatni, hogy körülbelül hogy nézhet ki a valódi Vajdahunyad vára, amely még a hunyadiak egyik rezidenciája is volt annak idején, nem csak Visegrád. Ugye itt nagyon sokszor szó esett a kultúráról, ez még az emberek, a nemesek és más nemesség körökön kívüli emberek tányérján is, meg hozékain is megmutatkozott. Valamint Mátyás király nagyon szeretett olvasni, több nyelven is tudott olvasni és írni. A korvi